Az utóbbi években egyre jelentősebb problémát okoz Cegléden a megnövekedett gépjárműforgalom. Nem túl szerencsés helyzet, hogy a forgalom jelentős része a városközponton halad át, még a nagy csuklós buszok is a belváros forgalmát terhelik. Ha elnyerjük a választók bizalmát, kiemelt céljaink között szerepel egy modern, környezetbarát és rugalmas helyi tömegközlekedés megszervezése. Kisebb méretű, alacsony padlós, elektromos meghajtású buszokkal, a helyi adottságokhoz és igényekhez rugalmasan alkalmazkodó körjáratokkal a belvárosi részeken, a helyközi járatokat pedig közvetlenül a buszpályaudvarra irányítva lehetne enyhíteni a forgalmat. Ezzel egy csapásra könnyítenénk a városközpont és a vasútállomás környékének parkolási gondjait is, valamint bekapcsolhatnánk a tömegközlekedésbe az eddig háttérbe szorult városrészeket, mint például az alszegi részt is. Ehhez kérem a támogatásukat az önkormányzati választásokon június 9-én.